Emlékeztek még az amerikai focistára, aki először térdelt le az amerikai humusz alatt? A neve Colin Kaepernick, és fehérek nevelték föl, fehérek között nőtt föl, ő maga is csak félig fekete. De felfedezte magában az áldozatot, a bőrszínét pedig sérelmi valutára váltotta. Jobb arca nem is lehetne a mai Black Lives Matter mozgalomnak, amely a szemünk előtt akarja végképp eltörölni az amerikai múltat. De mi is az a Black Lives Matter? Mi az, amit Magyarországon az olyan balliberális globalisták, mint a Momentum annyira nyomnak? Milyen ez az amcsi vonat, amire már megint fel akarnak ülni? A haladó celebektől és politikusoktól minden bizonnyal úgy tudjátok, hogy ez egy afféle igazságtételi bizottság, amely elégtételt akar venni az amerikai feketéket sújtó, főként a rendőrség köreiben meglévő úgynevezett intézményes rasszizmussal szemben. Valójában ez egy egyszerű és unalmas identitáspolitikai mozgalom, ami arra játszik, hogy egy társadalmi csoportot áldozati szerepbe emeljen, akit persze a fehér, keresztény, heteroszexuális többség elnyom. És persze, mint minden identitáspolitikai mozgalomnak, a Black Lives Matternek is fontosabbak az érzések, mint a tények. Valószínűleg ezért is nyilvánította a Scientific American magazin George Floyd boncolási jegyzőkönyvét a fehér felsőbbrendűség dokumentumának, mert kiderült, hogy Floyd szervezetében halálos dózisban találtak kábítószert. Persze azt mondják, hogy szemben az iszlamista terrorizmussal George Floyd esete nem egyedi és elszigetelt, hanem rendszerszintű és átfogó. Ezzel szemben a valóság az, hogy nincs semmiféle bizonyíték az amerikai rendőrség intézményes rasszizmusára. Bármelyik komolyan vehető tudományos vizsgálatot nézzük is, azokban konkrétan nulla bizonyíték van arra, hogy a rendőrök negatívan elfogultak a feketékkel szemben. Épp ellenkezőleg. A Harvard Egyetem professzorának, Roland Fryernek a kutatásai kimutatták, hogy a feketéknek 24%-kal kisebb az esélyük, mint a fehéreknek és a latinóknak arra, hogy rendőrök lőjék le őket, még akkor is, ha fegyverük van és erőszakosan viselkednek. Az igazságügyi minisztérium kutatásaiból kiderül, hogy míg a feketék mindössze a teljes népesség 15%-át teszik ki az Egyesült Államok 75 legnagyobb megyéjében, mégis a rablások 62%-ában, a gyilkosságok 57%-ában és a testi sértések 45%-ában történik feketékkel szemben vádemelés. Több mint 18-szoros az esélye annak, hogy fekete öl meg egy rendőrt, mint hogy rendőr öljön meg egy fegyvertelen feketét. A feketékre tehát nem a rendőrség jelenti a veszélyt, hanem a bűnözés, amit többnyire más feketék követnek el velük szemben. Ez a szomorú igazság, és ez nem bőrszín, hanem kultúra kérdése. És ha van olyan intézmény, amely számára valóban fontosak a fekete életek, az az amerikai rendőrség. Ám az érzések nekik fontosabbak, mint a tények. Ha valaki elnyomás áldozatának érzi magát, nem szükséges ezt tényekkel alátámasztania, elég az áldozati plecsnit felmutatnia. Az identitáspolitika üzenete az, hogy mint egy elnyomott csoporttagja legyen ön is áldozat még ma. Az identitáspolitika szerint nem az egyéni teljesítmény, az egyéni tettek számítanak, hanem az, hogy ki milyen társadalmi csoportba, rasszba tartozik. Ugye ismerős ez a gondolat. Nem a tények számítanak, hanem az érzések. Az úgynevezett független tényellenőrök valószínűleg ezért igyekeznek új múltat írni a Demokrata Párt számára, amely a rasszizmus, a rabszolgaság, a szegregáció és a Ku Klux Klan pártja volt. Valószínűleg eddig te is azt hitted, mindez a republikánus pártra igaz, hiszen Trump is republikánus. Ez a történelem hamisítás eredménye. Így lehet, hogy BLM tüntetők Frederick Douglass, egy szökött rabszolga és rabszolga felszabadító szobrát döntötték le. Ez legalább logikus, ő is republikánus volt. A Black Lives Matter és a többi identitáspolitikai alakulat nem igazságot akar, hanem bosszút. Egyszerre osztályharcot és faji háborút. Többnyire vélt sérelmeket kívánnak előnyökre váltani. Vannak, akik ezt a gondolatot Magyarországra akarják hozni. Ne vedd be, válaszd a piros pirulát. Ha tetszett a videó, iratkozz fel az Axioma YouTube csatornájára.